Hát, nekem könnyű örömet okozni. Sajnálom azokat az embereket, akik most biztos cringe-elnek és nézik, hogy mi a fasznak örül a Nessaj, mint egy 5 éves. Annak, hogy újra 5 évesnek érzem magam. Oh, good. We haven't missed the sorting ceremony. Na most jön a házceremónia. I'm no expert, but that seems more appropriate. Now, Na, kaptam egy jó I need to talált. study this locket as soon as I can, but first I must contact the ministry. They need to know what happened to George and be warned of Ranrock. Oké. For the moment, I ask that you keep all that's happened this evening between you and me. Nem mondjuk el senkinek, stb. Ready for the sorting ceremony? Vissza kell vedleni iskolássá. Igen, hát kicsit túl koros vagyok, csókolom. Ki ez a jóképű bajszó? Ez gonosz, nézd, bajsza van, fixen gonosz ez a csávó. Most mondom nektek, gonosz bajsza van. Nigellus. Black. Blacknek hívják. Tehát gonosz. Prepare yourself to meet. Mármint, hogy nem a szín miatt, hanem a Black na mindegy. Fig, nice of you to join us. The sorting ceremony's over. There were complications. Complications? Mérges. It seems the goblin problem has... Enough. Goblins. I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had left. De jó az angolja. If you're lucky, we might still be able to get you sorted this evening. Köszönöm, köszönöm. Ő az igazgató? I'll be in touch. Annyira jó amúgy ezt annyival jobb a voice acting, mint nem tudom, mint mondjuk a Forspokenben, vagy nem tudom. Itt néztek? Professor Weasley. Én vagyok az új gyerek. One more to be sorted. Ott van Weasley processzorasszony. You're just in time. Ő az igazgató helyettes. Jaj, hűha! A tincsem vajon jól áll? Csak ne a Mardekárba! Ne a Mardekárba! Ne a Ah, yes. Ne a A Mardekárba! bit older than the others, aren't you? You come here with preferences and preconceptions. Certain expectations. Alig várom, hogy elkezdjem az órákat, vagy alig várom, hogy felfedezzek. Hát felfedezzek, hát kit érdekelnek az órák? Exploráció. I'm looking forward to exploring Hogwarts and the world beyond the castle and grounds. Indeed. Much can be gleaned by having an adventurous spirit. Kalandos vagyok, igen. But your professors have a great deal to teach you as well. Jó, hagyjuk már a processzorokat. I wonder. I detect something in you. Detektál. A certain sense of... what is it? Miért adsz ki ilyen pervers hangokat? Mit érez bennem? Bátorságot, kíváncsiságot, lojalitást vagy ambíciót? Hát lojalitást. Hát én lojális vagyok a nézőimhez például, akik így donételnek élőbe, én meg 45 perccel nem köszöntem meg nekik. Hát persze, hogy lojális vagyok. A sense of A loyalty. hűség mindenek I fölött. believe myself to be a true friend. I know I value that trait in others. You do not give up easily, do you? You are undaunted by challenges that lie ahead. And your loyalty to a friend delayed your arrival here this evening. Így van, azért késtem. Perhaps you belong in Hufflepuff. Ott abban a pillanatban! Hufflepuff! Nyilván direkt Hufflepuff. 8 játékon keresztül ekésztem az NPC-ket, akik a Hugrabukba járnak. Mert ugye vannak a bátrak, az okosak, az ambíciózusak és a maradék. De most szintet lépünk, új szintre emeljük a Hugrabugot. Elég volt a Hugrabugosok eltiprásából, most nevet adunk a Hugrabugnak. És mostantól mindenki, aki Hugrabugos, az Nessaj is lesz. Penguino Nessaj is. Abban a pillanatban accept.
És a lábam is olyan, mint a borz. Mármint, hogy szagra, úgyhogy abszolút illek a hugrabukba. Better be Hufflepuff! Jó, már NPC-vé is változott a karakter, nézzetek rá. Már egy basic bitch lett. Köszi, srácok! Köszi, inasba rakok majd mindenkit, nyugi! Oh, and one more thing. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. Micsoda? Lefújták a Quidditch szezon. Enough! Hello? It's not as though I've banned flying altogether, but don't tempt me. Amúgy ez egy szép húzás You a are here to fejlesztőktől. focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. I said, I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. Nem túl szimpatikus ez az igazgató. De mondta, hogy taka van. Quite an entrance. It's lovely to meet you. Csókolom. I'm... Professor Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common room? I shall see to it, sir. As I was saying, I'm Professor Weasley. Pleased to meet you. Csókolom meg mármint, hogy Weasley processzorasszony. As Deputy Headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room. Right this way. Elvisznek minket a hugrabug szobájába. Hol laknak a hugrabugosok amúgy? A föld alatt? It's quite uncommon for a student to begin as a fifth year. Ilyen vagy a kocsmában van a hugrabugosoknak a háza? It hasn't, Professor. Hát csapoljuk már meg a boros hordót! Itt van tényleg. This is the entrance. Indeed. I will explain what to do. Ha jó házat választottunk, ha itt vannak a legnagyobb bulik. Itt tartják a pálinkát. Most unpleasant. Nagyon jó. The barrel, two from the bottom, middle of the second row, in the rhythm of Helga Hufflepuff. Húha, várjatok, mert elmondta a titkos kopogást. Helga Hugrabug. Dö. Hajrá, Well done. Now go on in and get some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you for your first class. Holnap órára megyünk, nagyon You're jó. welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. Köszönöm, vízidisznó processzorasszony, igazgató helyettes néni. Az első éjszakánk. Hát és még nem is spanolgattunk senkivel? Looks like everyone's gone. Aha. Better head to the common room. Na, mindenki elhúzod. Persze. Na, hát akkor varázsolgassunk. Melyik? Revelio. Azaz. Na, hol a loot? Oda nézd, ott a szomszédomnak az almáját lopom is. Aha. Nagyon jó. Na. Mit lootolhatunk a többiektől? Nézzük csak, pószterek. De amúgy milyen hangulatos ez a kis pince. De ott még van valami loot. Aha, megiszom a másik szomszédomnak a teáját. Srácok, nagyon fontos, ezt most szögezzük le, hogy a teljes hugrabug háznak tudnia kell, hogy a Sigma megérkezett. Tehát itt nagyon gyorsan ki kell alakítani a kapcsolatokat. Úgyhogy ezzel majd nem fogjuk húzni az időt. Ott azt az egyél, azt. Ingyen van itt minden. Abból lesz a pálinka. Csá, köcsög! Bocsánat. Megváltoztatjuk, megreformáljuk a hugrabugot. Revelio. Ott az már loot is. Oda nézd. Nátia Wildsmith. Ja, lehet fegy. Na, szevasztok! Nem lehet fegyelmezni a többieket. Az mi az? House chest. Na várjál, még ez is lokkolva van. Cső, sziasztok! Ti vagytok a menő srácok? Hello, Nessaj vagyok. Én vagyok az új gyerek. Aha, nagyon jó. Köpkövezünk később. Okés, később Doom.
Ott a kis sütiből is bele. Eddig mindenbe beleettem csak. Hopp, ott a sakk. Lehet majd sakkozni nagyokat. Nagyon jó. Okés. De jól néz ki. Milyen hangulatos. Na most kell bemutatkozni. Aha. Na bemutatkozunk akkor. Cickány! Na oda nézzetek, a 3 hülye itt nem tudja leszedni a macskát a polcról, 3-an állnak. Ezért kellett valaki a hugrabukba, aki itt helyre rakja a dolgokat. Mit csináltok ti szerencsétlenek? Hope they can catch him. Big castle for a student to get lost in, let alone a cat. I'm sure you'll find your way, all right? I mean, it can be a bit overwhelming at first. I still get lost sometimes. Welcome to Hufflepuff, by the way. Ez egy rakás hülye van itt, basz meg. I'm Arthur. Thank you. Nice to meet you. Szevasz, Arthur. Was that your cat? No, one of the first years, I think. Don't have any pets of my own, unfortunately. My mother doesn't think too highly of them, especially magical ones. Na figyelj ide, Arthur. Tehát... igen. Anyád nem szereti a házi állatokat. Hát anyád egy hülye, az állatok fantasztikusak. Magical beasts are incredible. I'm sorry to hear that. I think magical beasts are rather incredible. Best thing about coming to Hogwarts. Nifflers, glumbumbles, bowtruckles. I thought they were only pictures in books before. Well, Dad did bring home a puffskein once. Mum was furious. Anyway, I better go make sure the first years caught that cat. Don't want them to be late on their first day. Igen. Good luck, Arthur. Nice meeting you, Arthur. Segíts az első éveseknek, igen. Thank you. Try not to get lost in the castle yourself. Ugye nem ő a prefektusunk, könyörgöm. Jó. Semmi gond. Kicsit esetlennek tűnnek a hugrabugosok, srácok. Ne aggódj. Arthur, mi az Isten csinálsz? Arthur, nem lehet... De mi alázod meg magad Arthur! Nem erről volt szó! A hugrabug a legkeményebb ház lesz a Roxfortra. Mi kell ezt csinálni? Édes jó Istenem, inkább megköszönöm a szabokat. Ott nézzük meg, majd beletekernek. Ki vagyok már idegileg. Ocimaru Máté, Love Me Susu, köszönöm. Cinci, Orgadin, Máté, Huntercry, Lady Passzúj, Pedi, Miku, Szilem, Muxi, Reverien, Süti Morzsa, Dedixite, gratula a 3 évhez, Krosin, Prucok, Leviosa, nem Leviosa, Jóska Daniel, Eli Gaminger, Karcsi, Horace, Sunny Döket, Mr. LB, Niki, Broken Shimi, Hungary Power, Ajucsan, Szent Király, Kamilla, Leto, Diablo Steve és Laca, nagyon köszi nektek is. Dani, köszi a gifteket. Nagyon szépen köszi, srácok. Tarsoly szintén. Gratula az 1 évhez, Tarsoly. Behind the Beer, neked is köszönöm. Excelfóli, Hajdukádé, Molok, Zolkis. Hát nem tudom, hol hagytam abba, az a baj az elején. Anna Panda, Brostya, Pannakotta, nagyon-nagyon köszönöm, srácok. Juice, neked is. Hát ne haragudjatok, hogy nem tudom, hol voltam. Már lepörgött a többi. Nagyon köszi a támogatásokat mindenkinek, srácok. Köszönöm szépen. Szuper aranyosak vagytok. Hogy tetszik eddig? Hogy tetszik? Szerintem, jó, de én elfogult vagyok. Én meg vagyok menve, konkrétan. És még csak most kezdjük el a Roxfort szimulátort. Eddig még csak sztori volt, és amúgy érdekesnek tűnik a sztori. Hogy még csak most jönnek a rockforti huncutkodásaink. Most kezdődnek. Na, mutatkozzunk be a többieknek is. Mozognak a növények. Ki adja ki ezt a hangot? Arthur még mindig a fődet túrja. Na, szevasz. Oh, Uncle, this doesn't sound like you. Something's wrong. Oh, hello there. Szia, Adelaide. You're the new Hufflepuff, yes? I'm Adelaide. Pleasure to meet you. Na, ez egy aranyos jánynak tűnik. Is everything all right? Oh, yes. I'm just a bit distracted. Letter from my uncle. So tell me,
I've been hearing all sorts of rumors. Were you really nearly gobbled up by a dragon? Honnan tudják, hogy egy sárkány majdnem széttéped? Hát ez titok. Elmondjam neki? A bizalmukba kell férkőzni, igen. That one is true. Not the typical start to a new school. That's dreadful. Well, I'm glad you made it here alive. Well, anyway, I imagine you have lots to do. I hope you have a wonderful first day. És Adelaide, most, hogy így erről beszél, amúgy fiúkkal, hogy nem? Igen. Thank you, Adelaide. Örültem, Adelaide. Of course, and good luck. Nagyon jó. Arthur, térdre! Szedd össze magad! Ne csicskulj! El kell járni. Mostantól, Arthur, reggel 8-kor 50 fekvővel indítjuk a napot. Jó? Tessék viselkedni. Nagyon helyes. Na. Van itt még egy kollega, Lenóra. Oh, hello. Jaj. She's awfully regal, isn't she? Te vagy a helyi Hermione, ugye? I don't know who she is. Likely one of the Hufflepuffs around here. Owls choose their own company anyway. Wait, you're the new 5th year. Quite the dramatic entrance you made. Én vagyok az új fiú. Can't imagine wanting to call attention to yourself, especially since everyone will be watching to see how much you already know. A pálcámat láttad már? Az 13 hüvelyk, Elderwand, bármire képes. Ja, sok mindent be kell hoznom, mert 5-esként ide kerültem, és csak a Lumoszt meg a Stupefied tudom. I am a bit concerned. I have a lot of catching up to do. Indeed. 4 years of schoolwork is a bit... Being that far behind, I'd feel so... inadequate. Of course, presumably, as a hard-working Hufflepuff, you'll prove yourself in no time. I'm hard-working too, as you might suspect. But sometimes I think I should have been a Ravenclaw. Tényleg ő a helyi Hermione. At least people have always told me so. Ő a tanulós I'm lány. Lenora, by the way. Lenora Everly. Lenora. Well, mustn't keep you. You've such a lot to do. Na, köszönöm szépen. A társaságot. It was nice meeting you, Lenora. Of course. Adieu. Adieu. Te valami francia vagy, jó? Na, hát megismerkedtünk. Amúgy ott van a cica az izé alatt? Nem lehet legugolni? Amúgy tényleg ott a cica, nézzétek, ott a kis feje. Eddig nem láttam, hogy ott van a textúrája is, csak sejtettem, hogy azt keresi, de ott látszik a feje. A cickánynak a fotel alatt. Na jó. És ez a kijárat. Amúgy nagyon tetszik a Hugrabugnak a szobája. Tök feelinges. Igazi pálinka főzde. De le van animálva. Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? Csókolom. I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. Igen, ilyen hobbit You only have falvás. one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a 5th year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs Tényleg at the end RBF-ek of vannak the az év végén. OWLs? Owls? Yes, your Rendes ordinary bűbájos wizarding level fokozat. exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Dupla órákra kell járnom, vagy mi lesz? Here you are. Gigatankönyv. Aha, ezt mind tanuljam meg. Hát... Jaj, Miss vízvezetékszerelő. It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a 5th year. Ezért kapjuk a varázskönyvet. Köszönöm. Kaptunk egy varázsenciklopédiát. Holnap kikérdezik. Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Gondolom ez lesz a menü, vagy ebben lesznek a gyűjtögethető dolgok. Köszönöm, Miss Vézna processzorasszony. Nincs hozzá gomb? Nem, ez a menü.
Start. Ez is a menü. Jó, majd kiírja a játék, gondolom. Jövök. Becsukódott mögöttem a izé. The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizardry. Milyen jól néz ki a kastély is. Elnézést. I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. Potion. Using the guide will also train you to be alert to your surroundings. Do keep up. Jövök. Én tudnék gyorsabban is futni, processzorasszony, csak csókolom, látom, hogy a 67 évesnek tetszik lenni, aztán nem akarok én itt... eszek egy kis babot. A Mavinkast... Ja? Revelio. Field Guide page. Oh! House Elf Recipe Book. Oh! Recept. És XP. Ott bal fölül van a szintünk. Challenge unlocked. Open Field Guide. Itt a könyv. Aha, szóval középen van a szintünk. XP-t kapunk, ha csinálgatjuk a challenge-eket. 1% van kész belőle. Értem. Quest, Combat, Exploration, Field Guide Pages. És a szükségszobája. Te. Különböző challenge-ek vannak. És kapunk érte jutalmakat is. Oké. Várja, itt lesz a spoiler, még nem nézzük meg a spelleket. Jó. Ez tök jó, hogy így belevonták a sztoriba, hogy van egy könyvünk, amiben benne vannak a challenge-ek. Hogy felzárkózzunk, mint 5 éves. Abban a pillanatban kastély. Mi ez a tűz? Good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Ja, ez a fast travel. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Aha. Ott a térkép. És akkor itt lehet gyors utazni majd. És ki tudok zoomolni? Nem enged kizoomolni. Aha, és akkor itt vannak a különböző helyszínek. Library Annex. Oda megyünk. Aha. Itt kinyitotta nekünk a processzorasszony ezt. Travel. Jó néz ki a térkép, igen, hangulatos. And here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. Aha. Köszönöm szépen. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. Aha. Tehát ez a központja a kastélynak. Always something happening here. It's the heart of the hive. Our King's Cross station, so to speak. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes. 2 óránk is lesz ma, bűbájtan és sötét varázslatok kivédése. Mehet. És majd el kell menjünk Roxfortba, hogy pótoljuk az elvesztett cuccainkat, hiszen ugye a sárkány szétette a kocsit, úgyhogy nincsen semmink. Tehát gyakorlatilag alsó gatyát se tudunk cserélni. Köszönöm szépen, processzor. Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. Nem mondhatom el, mi történt Fityma professzorral, az titok. Megígértem, hogy nem mondom. De ez olyan kedves, ez a nő. We did take a bit of a detour on the way here. Ended up exploring some ruins and I shouldn't say more. Egy picit elmondtam neki. Exploring ruins? Well, I presume lehet nem kellett volna. has his reasons for keeping the details to himself for now. De amúgy nagyon érdekes.
Your ears must Ugye have eddig been minden burning. beszélgetésnél lehetett választani. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the Lojalitás. basics of spellcasting. Igen. I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Egy Weasleybe Well, I'm just megbízhatunk. glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose De hát ő us. is tud a Very sárkányról. well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good luck today. And Köszönöm. remember to use your field guide. Field Guide. Használni fogom a könyvet. Köszönöm. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Köszönöm. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I Jó. mentioned. Mehetünk And we'll órára. see if we can't Köszönöm, get you to vízidisznó Hogsmeade processzor. for those supplies. Nagyon jó. Loot. Revelio. Hopp, valami chillingelt. Valami chillingelt. Vajon a chillingelés az a lootot jelenti? Ez itt valami titkosos. Nem, ott egy field guide. Haha! Ott van. Nagyon jó. XP. Na. Így ma processzor, figyelek. It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today before you immersed yourself in studies. Did I hear you and Professor Weasley talking about exploring ruins? Nem mondtam el! Nem mondtam túl sokat. She caught me off guard. I didn't tell her anything else about our travels here. I will say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. Jó, nem We haragszik. don't know where this path Vagy we've egy picit embarked upon elmondtuk. will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Lojális Good. vagyok, nem mondom Now, el. Abszolút. as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Na, Unfold it and have a look. nézzük, mi van még a könyvben. Aha, a sárgák, a fő küldetések, azok viszik előre a sztorit, unlockolnak új feature-öket és adnak nekünk tapasztalati pontot. Néhány quest le van zárva és szinthez kötött. Oké. Új spelleket pedig a tanári megbizatásokkal szerezhetünk, aminek egy kis fehér ikona jele. Jó. Tehát sárga ikon main quest, lakatos ikon, ha nem vagyunk elég magas szintűek, és fehér pergamen az új spellek. Jó. Hát menjünk órára. 2 óránk van, úgyhogy azt kell csinálni most. The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you'll enjoy Yeah. Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay Ollivanderhez kell attention. majd menni More than pálcáért. your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. Jó. Na akkor igen, mondták, hogy majd Roxfortba kell menni, de először óra. Aha, van iránytünk, mutatja az utat, hogyha bekapcsoljuk. Revelio. De már megint cheat. Hallottátok? Chilling volt. Jó, nem fog chilling. Haladjunk. Első stream, haladjunk. Majd megállok chillingelni. Ilyenkor tölt. Aha. Van egy kis töltés az ajtóknál. Hopp, ott volt egy field guide. Láttam.
Wyvern Fountain. Szintet léptem. Level 2. Nagyon jó, ding-ding. Ha? Na, sötét varázslatok kivédése. De mi akárhányszor használom a Revelio chillinggel. Loot. Várjál, ez valami Johnny-s láda. Revelio. Ez majd kell valami spell lesz, nem tudom kinyitni. De jól néz ki amúgy. Á, nagyon adom. Ilyen szépen csillognak az ablakocskánk. Mimikláda. Hopp. Jó, itt a sötét varázslatok kivédése. Gyors utazás. Aha, a portréknál lehet gyors utazni. Mardekáros! Bocsánat. Na, menjünk órára. Mert elveszek a kastélyba, ha nem. Hoppá! Na most rendet rakunk. Bombarda! Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. Ez az öreg asszony tanítja a sötét varázslatok kivédését. It was a token from the great poacher raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. Nagyon kemény a mama. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Aha. Levioso. A Leviosót fogjuk megtanulni. A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Készen állok. Levioso. Nem Leviosa. Levioso. Mehet. Ott van. Levioso. Huss és pöt. Na? Now, let's try something a little larger. Aha. A kedvenc varázslatunk. De most nem Wingardium Leviosa, Levioso. Én miattam változtatták meg. Hogy könnyebb legyen. Let us begin with the basic cast. Igen. See how the dummy deflected your cast? Ja, mert védelem van rajta. Cast Levioso first, then the basic cast. Ja, hogy a sárga buborék van az enemin. A surprised opponent is a weak opponent. Szóval a sárga spellt kell rányomni jobb alul. So artfully helped me demonstrate earlier. Levioso. Good. Now, well done. Bam! Very good. But the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Mehet a duel. Duelists, take your marks. Mardekáros gyerek. Now, Na gyere, proper welcome. Using only Levioso, basic cast, and Protego. Na, you may begin. Figyelem, most kell lenyűgözni az osztálytársakat. Na gyere, kesszeg. Levioso. Hoppá! Na mi van? Sebastian. Lucky. Nothing lucky about it. Hütye! Elkapott? Áú! Az anyádat. Ezt kapd el, Sebastian. Kiesett. Inas. Let's just say I'm a quick learner. Not bad for a beginner. You give as good as you get. Besértődött. X-en besértődött. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Hufflepuff. 10 pont a Hugrabugnak. Ott van. Glad to have the opportunity to practice.
If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different Jó, hát kettle nyilván of más gyakorolni, meg élesbe nyomatni. De majd nyomatom élesbe, processzorasszony. To keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Gyakorlok majd. Again, well done today. Well done. All right, that's enough spectacle. Hellóka. I'd hate to face Professor Hackett in a duel. Igen, na, szia. Nessaj vagyok. Ide figyelj, Revelio. Revelio. Anyám, a Revelio azt mutatta, hogy... bocsánat, álljatok sorba, jó? Tehát először vele kezdtem. Azt mutatta a Revelio, hogy 5-kor a Szökőkútnál találkozunk. Ezt az információt fedtem, nem? Huh. Always thought Levioso was for first years. Hát ő inkább ő. Na, nem? Jó. Akkor maradunk. Szia. You drilled Sebastian. Ez a barátnőm, ez a waifum, az Adelaide. Processzorasszonyhoz be lehet menni, nem? Jó, na beszélnem kell Sebastiannal, mert megharagudott, hogy innen... Ott várjál, Field Guide volt, láttam. Ez az. A csontváz. Amúgy 8-at kell összegyűjteni, azt írja a quest. Aha, és ilyenkor nem chillingel, hogyha fölveszem. Nice work. Na, mi van, Seb? I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. Hát jó, a földbe döngöltelek, tetya, igen. Practice. It felt more like I was dueling an expert. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Le van nyűgözve. Then again, perhaps this wasn't your first duel. Nem ma kezdtem. Mit mondjak neki, hogy már kombatoltam, vagy azt, hogy most nem, én már profi vagyok, igen. I've dueled enough. Consider yourself lucky I held back. Visszafogtam magam. You owe me an honest duel when you aren't. Meghív a párbaj szakkörre. Na. Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Na, azt mondja, mardekáros szabályokat kell néha szegni. Or sneaking into the restricted section of the library. Aha. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Köszönöm. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure perhaps somewhere unsanctioned. We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Hát a skill volt, nem luck, öcsi, de majd megtanulod te Till is. next time. Jó. Valami dueling clubba meghívtak, nagyon helyes. Revelio. Itt jelöl valamit a map. Oh, I'm not much for dueling. I prefer to keep things friendly. Jaj, bazd meg, ez Arthur! Arthur! Szedd már össze magadat! Szigmának kell lenni, Arthur! Ja, de várj, de ez... Ja, az egy másik szinten van valószínűleg a láda. Mert ott ír egy fölfele nyilacskát a minimap a bal alsó sarokba. Jó. Na, bűbájtarra is mennünk kell. Menjünk. Próbálok itt kicsit fókuszálni az elején a missziókra. Ja, itt is írja, hogy fölöttem van a gyors utazási pont. Vagy alattam. Meg lehet forgatni a földgömböt. Ez itt az olvasó szakkör. Sziasztok, lányok. Hellóka. Én vagyok az új fiú. Ilyen jó a muzsika. Revelio. És mozognak a festmények. De jó. Adom. Várjatok, volt valahol egy field guide. Aha. Jó van, az ilyen szobroknál vannak. Főleg. Hát itt jó sok órán át el leszünk ebbe a Roxfortba. Ott mi az a kék? Ez a gyors utazási pont. Jó, azt megjegyezzük.
Cica! Cic! Ah. Ez az. Ezért jár valami achievement. Gyere velem, cica! Hallottam, hogy valaki itten balhézod. Ott valami hisztéria. De jók ezek a... Nagyon jól megcsinálták a Roxfortot. Nem nagyon feelinges lett. Ott van benne a chest. Jaj, ez a lány WC! Hát piszoár nincs. Jaj, bocsi. 68 galeon. Elnézést. Mi a budival is lehet interaktálni? Le lehet húzni a budit. 10/10 évjátéka. Egy nagy chest van a túloldalon. Örülközők. Ja, elnézést, hogyha nektek ez unalmas, de hát most felfedezzük a Roxfortot. Hát ilyen lehetőség nem lesz még. Itt vannak ezek a titkos chestek. Ehhez még valamit majd meg kell tanulni, hogy ki tudjuk nyitni. Ezek ilyen mimik chestek. Na jó, órára kéne menni, bocsánat. Elkésünk az első napon. Mindjárt felfedezzük a titkok kamráját itt a nagy kalandozásba. Volt egy budi a WC-be? Budi a WC-be. Üst. Őzet. Ja, mi nagy budiba. Majd visszamegyünk. Hello, I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with a passion and rigor requisite of such a challenge. Right? Now, everyone, please open your textbooks. Milyen lelkes itt a rotor processzor. Before we begin, can anyone here tell me the difference between the Ő a jó incantations fejtanár bácsi. color change and growth charms? A növekedő bűváj. Aha. Anyone? I am afraid it is too late to study now. Ajajajaj. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Mindenkinek volt egy ilyen bolond tanára. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Jó hülye az egész évfolyam. It seems that we are in dire need of review. Review! Get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are. Mindenki karót kap. Take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Get into place. Akio. Aha. Ez az. Ezzel tudjuk magunkhoz hívni a dolgokat. Akio. Aha. A rántó spell. That is not bad. A thank you. Nem szabad. Nem. I see a lot of potential, but remember, invito. Potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Miss Onai. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the ezzel basics fogjuk down, majd begyűjteni a jányokat. Akio. A telefonszámokat így fogjuk. Outside for a spot of fresh air. After me. Na mehet, gyakoroljunk. Milyen lelkes ez a processzor. Na végre órakint. I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. Kicsit leveszem a szemügyémet. So, what better than a bit of sport
to put our prowess with the summoning charm to the test, right? Na! De nyöszörög rokokó processzor. Na, mi az, foci? Aha, mit kell csinálni? Ott az valami pontrendszer van. Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Aha. Now, think of this like gobstones, Accio, but instead of throwing them up... Very good! Állj meg! Ott az 50! El kell engedni a jó pillanatba. Hű, az sok lett picit! Jó van, ti ott fogjátok be a pofátokat, majd... Na, nyugi! That's it! Urul! Ott van! Na! Meg 100! Tessék, ki dönti meg? Kocsogok. Very good. Points to Hufflepuff. 10 pont. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Ezt csak én mondom, hogy 10. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Na, Miss Onai. Come on up. Mondjad, Miss Onai. You'll be the blues, just as before, and Miss Onai, you are playing red. Ja, most... Aha. Yes, sir. Na, te kezdesz, babám. Ráncsad meg. Puti, mit tudsz? Let us see this. Let us see this. Hopp! Írha berántotta az 50-est! Haló! There we go. There we go. Na figyelj ide, Penguinos turn. Accio. Hű, de gyorsan jött, fék! Fék! Fogjátok be a pofa! Here we go. Jó van, here we go. Mi? Fixen csal! Rokokó proces... Hát csal a nő! Hát ez a... Csal... Az ott van. Nyugi, meg kéne lökni. Nem lehet rátúrni egy... Flipendo! Hát az túl sok lesz. Kecon! Várja, le tudom ütni az övét? Na várjatok. Na, aha. Mit tapsoltok? Ne tapsoljál, hülye gyere. Na, de mind a kettőt le kéne ütni. Jó, jó mondod, igen. Na, nem szabad. Hopp, de üss le, nem jó! Restart, hogy lehet? Újra, restart. Nem. Na, azt a Nácájonái megvert. Újra, rematch. Let us make this a bit more interesting, shall we? Igen. Mi történt? Hoppá, na ez csak az első kör volt. I think we are well past interesting at this point. Yes. I'll say. Enough chatter. Hopp. Jaj, nem, bocsánat, nem zavarlak? This round settles it all. Na ez a döntőkör, oké. Let us see this. Let us see. Na. Azt anyám, ezt nem hiszem el, hogy mit tol a gyerek. Jó, na, sétáljál odébb. There we go. There we go. Adok én neked there we go-t, figyeljél, babám. Ezt nem így akartam. Nehogy letol... Ne! Watch this. Nyugi megadta a pontot, mert hoppá, watch this! Nézd meg, és áttolja az That is how it's done. De az a baj, hiába lök... Ja, de nem, most lenullázta... Na, nyugi, chat, nyugi. Accio. Ír! De nem lehet odébb lökni! Brilliant! Belöktem a 100-asba! Bishop. Azt rohadjál meg. Azt... Nyugi.
Nem lesz jó, mert pont oda fog I know everyone is watching, but try not to be nervous. You are doing Nem lehet lelökni! That's it! Visszavágót követelek. Both of you. Well done. Csalt. Nem processzor, ezt... A rohadt életbe. A hard nehézségi szín nem viccel. Gather your things on the way out. Well done back there. You took the loss in stride. Didn't want to go too easy on you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. Ne jó fejkedjél! I'm holding my own. Nincs szükségem a sajnálatodra. Thank you, but I've been holding my own. I appreciate your confidence. I transferred here from Wagadu just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. Után. EC. Annyira szeretem ezt az akcentust. Annyira jó. Elnézést kérek, bocsánat. Nem történt semmi. De még rá is tesznek egy lapáttal. El kell. Komolyan, én imádom ezt az akcentot. Egész nap tudnám hallgatni. De hogy nem azért, én tényleg szeretem. Tehát annyira, zseni. Amúgy levettem a szemüvegem, azért kaptam ki, látjátok? Ez a baj. Devzone, Avneton, Csokis Muffin, Gandris, köszönöm szépen. Slupek, Karina, Gorcsev neked is. Balog, Zsotyesz, köszi szépen a támogatást, srácok. Magamura, Drex, köszi mindenkinek, srácok. De még keresem a... Is Wagadu much bigger than Hogwarts? Wagadu School of Magic is the largest wizarding school in the world. So yes, bigger than Hogwarts. But it never seemed intimidating or overwhelming to me. It always felt like home. Ugadu! Nem is, de hát Na, a viccet félretéve, amúgy... Miért ne lenne egyébként Afrikába is varázslóiskola? Amúgy tök jó. Csak nem bírom ki, hogy ne utánozzam az akcentust. Is Wagadu a castle, like Hogwarts? It addresses Mountains of the Moon. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside. I remember the first time I saw it, the mist was so thick I could hardly make out anything at all. And then it just materialized before me, this enormous school that seemed to be floating in midair. This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Wagadu uses one. Micsoda? Vagaduba nem használnak pálcát? Azt akkor hogy? You can cast spells without a wand. Oh, yes. Hello! I find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. Az enyémet használhatod, mi? Na, próbálom félretenni az elképesztő röhögést, ami hatalmába kerített. Amúgy ez tök jó lore info.
hogy Ugadua afrikai iskola, és hogy ott nem használtak pálcát. It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Ouagadougou, but I am glad to be here at Hogwarts. I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Thank you. Until next time. Until next time. Thank you. Megjegyeztem magamnak, eddig ő a kedvencem. If you're so inclined. Jó van, Sebastian, maradjál már. Hol van Arthur? You know it won't work on humans. Na, a mardekárosok. A word, if you would. You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation. Na jó volt az óra, An professzor. outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? Miss Onai is a talented witch. Az biztos. Take it in stride. One often gains the most from the battles one has lost. Of course, Professor. It was a challenging match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Na mi baj a Miss Onai-nak? Hát hiányzik az otthona, gondolom. Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Jönnek a külön órák. De hogy erről írt Rowling is. Tehát, hogy ez az afrikai iskola, ez amúgy kánon. Mert most valaki azt írta a chaten, hogy ez nem új. Nekem új info volt. Mert a Bóbáton, meg a orosz cucc, az ugye igen. Erről nem tudtam, de amúgy menő. Revelio. Na, Revelio, adjatok lootot, hogy kibírtam ezt. Valahol chilling van. De mit csinálsz, Johnny? Professor Ronan reminds me of my grandfather. Loads of wisdom, but a bit mad. A bit mad az öreg. Látta valaki, hol chillingel? Amúgy fönn chillingel, lehet, hogy nem itt van. Na jó. Weasley processzorasszony vár minket. You're the new student, aren't you? Hellóka. Na mi a szitu? Samantha. Hello. You wanted to speak to me? Samantha Dale. I've been eager to meet you. Na. You're the student everyone's been whispering A hírem about. megelőzött, Hope your Samantha. first day's Igen? going well. You certainly seem to hold your own in charms. Aha. Igen, nagyon köszönöm. I've been fortunate. Beginner's luck.